Na sziasztok srácok, itt vagyunk ebbe a mai videóba, és ma Robloxozni fogunk. Itt van velem Noel és Zsigi. Nem tudom, hogy halljátok-e őket, de hívásba vagyunk, megpróbálom őket kihangosítani. Na, akkor ma Police Dispatchezni fogunk. Lehet, hogy nem ismeritek ezt a játékot, de mi nagyon szeretjük. Megyünk privát szerverre. Igen. Pontosan? Bakker, ez már túl hangos. All FBI units. We've received multiple reports of armed suspects transporting Ez weapons. FBI-os ügyjön egyből. Már fel kell öltöznöd majd a játékba, úgyhogy mi már fel vagyunk öltözve, mert mi Zsigivel még már játszottunk. Én alacsonyra állítottam. Öltöz fel mindent, ami 0 forintba kerül. Vagy mi az? Mi az dollár? És 10-ezünk, oké? 10-ezünk most. Nyáron vagyunk ott. Majd maximum akkor, ami... Mi vagyunk a... Mik vagytok? Police. Nem lehetünk. FBI meg SWAT-osként arra fel kell fejlődnünk. Police. Mi vagyunk az edző, mi vagyunk a képző, itt te vagy az újonc Noel. Mi vagyunk a képzőt Isten. Beütünk, 2 újoncot egymás mellé raktak. Az volt a legjobb, nem? Az volt a legjobb, Zsigi. Nincs az előbb. Itt az újonc? Melyik újonc legyen, várjál? Nolan? Nolan biztos úr. Na, srácok, Zsigi, vagy mi az, vegyél fel lőfegyvert. Szépen mondom. Családbarát tartalom, csak tézert használom, mert ez családbarát tartalom. Jó, mert már hozom a sűrítéseket. Tudjátok én melyik videót szeretem a legjobban? Rökken csak harci kutyát. Kacok. Jó, te vezetsz, már te tud gépről vezetni. C-vel kell felvenni a küldetéseket. Van egy én ülök előre. Nolan vezető most már ugye az őszben, mint ilyen szó, úgy gyorsan vagyunk. Megyünk. Nem gyalog. Nem, járművel. Amúgy ezt nem hívhatják kocsinak, hanem járműnek kéne hívni amúgy. Szállom be a járműbe. Megy egyenesen. Szájki, itt büntény van. Támadnak. Hol van? Családbarát tartalom. Figyelj. Feltették a kezüket. Jó, megvan. Azt így. Oké, kiszabadítottam, vagy nem tudom, igen, kiszabadítottam azt jelent. És köszönöm, most már gyalogos rendőrök vagyunk, jó? Én nem szeretek amúgy vezetni. Hát szerintem ez a kocsinál nem is fog menni. Nem vagy már, nem ülj már meg, te! Én elvigyek. Ja, rák! Srácok, gyertek! Van egy ügy! 300 méter. Nem baj, ha legjobb egy.
Te gyanúk nézd, tessék, mi kell, pussál. Tessék, én futok. A migránsok bejönnek Magyarországra, te meg gyalogolni akarsz. Most milyen rendőrtiszt vagy te? De jó, ezt családbarát tartalom, pussolj már be. Ja. Megszegem a YouTube irányelveket. Jó, ez, ha már parkban lesz a dolog, bakker, akkor, Zsigi, ha az a parkon kívül lesz, no hát gyere már. Hol van Nolan újonc? Nolan újonc, jöjjön már! Is van Gellért. Jó, de leszóltam, hogy fekete csávunk, mert azt hittem, hogy drug dealer. Hiszem, te hülye? Jó, Hát az jó, nem? Mi megoldjuk az ügyet. Jaj, ezt tudom, mi lesz. Zsigi, ide fegyverke. Ide nem elég a tézer. Ide fegyver. Ide a legjobb fegyveredet kell hoznod, Zsigi. Ez tipikus. Ez tipikus ügy. Zsigi, te támadsz. Én megyek balról. csávunk túlnézések. Hol a gyerek? Itt van. Figyelj. Lehet, hogy támad. Fogom rá a fegyvert. All FBI units. We've received multiple reports of armed Már elég suspects. is ki kell nyitni emberről, mindent megdobni. Nem úgy nézek, mint hogyha valami illegális lenne benned, de... Jó, gyerek, előre mindent megnyitnak. Ezek emberek. Noel, maradj ott, ahol vagy, látunk téged. Hát én is láttam titeket, most már csak eddig nem láttam. Fehér pöttyel jelöljék. Ne Nolan újonc! Ó, várj, leportoltak. We've received multiple reports of Ó, unknown suspects 75 méterre van. Lesz a parkba. Vagy nem. Hát a gyerek nekem gyanús. Én ezt leszólom, jó? Jó, szól le. Miért? Idióták. Zsigi, menj már te is vele. Szól. Ja, mert not dangerous. De akkor hova fut, hogyha nem dangerous? Jaj. De hova fut, hogyha nem dangerous? Akkor miért fut? Távolság van. Ja, akkor miért fut, hogyha nem veszélyes? Akkor mit tenni? De mit fut? Noel, menj neki hátból, és akkor megakad. Menjünk két oldalba, és nem tud már futni. All available units. We've Már új received riportok, multiple reports of armed jönnek az suspects. bombát telepítenek. Tesó, mondom, hogy migránsokkal van erre a... Mit érsz? 9/11 lesz, tesó, Amerikában vagyunk. Grószerű. Gellért, te is gyere, Gellért. Bara itt egy csősz, leszívom, vannak a 200 forint. Inkább lelőle. Na menjünk Zsigivel, bomba, felrobbantják a City-t. No, suspicious. Ugye, úgy vannak a neget érte. Skacok, iratkozzatok fel, hogyha akartok live-okat. Skacok, gyertek, van valami ügy. 79 méterre, megyek egyedül, megoldom. Maradjatok. Fedezzetek. Tesó, fedezzetek. Jaj, ezt tudom. Jaj, ezt tudom, mi lesz. Ez fel fogja adni magát. Itt a határ, ezért akarnak bombázni. Még All available units. konkrétan majdnem megtudtam, hogy ki nem csinál semmit. És megöltem két. A duos családbarát tartalom.
játszunk, ahol migránsok fel akarják. Fel akarják. Vaj. Feladja magát, jó. Jó, feladta magát. Gellért, ezt majd vágni, törzset vágunk rólad, és vágj ki minden csúnya beszédet, mert nagyon szépen. Nem kell kivágni, Broszki. Nem is beszéltek csúnyán. Meg ja. Amúgy meg az a legjobb, hogy nem tudok vágni. Úgyhogy skacok, minden videó vágatlan lesz, csak úgy szólok. Mert nem tudok vágni. Kurva jó. Csunán! Istenem! Zsigi! De nagyon jó vagy!